A Nemzetközi Kerámia Stúdióban dolgozik, szimpóziumot vezet, Kókai Mimi Kanadában élő magyar származású keramikus művész, kerámia szobrász. A művésznő életében meghatározó fontossággal bír a művészet, hiszen egy autóbalesetet követően kiváló terápiás lehetőséget talált az alkotásban. Kókai Mimi csaknem 4 évtizede él Kanadában férjével és gyermekeivel, de a gyökerei továbbra is erősen kötik Magyarországhoz és benne kitüntetetten Kecskeméthez. 2002-ben már dolgozott a Nemzetközi Kerámia Stúdióban, tavaly ismét ide látogatott, az idén pedig már szimpóziumot vezet, Izomemlékezet címmel kanadai és magyar keramikusoknak. 37 éve élek Kanadába, a férjemmel, a gyerekeimmel. Felnőtt gyerekeim ugyan ők már a saját életüket élik, az ő gyermekeikkel, családjukkal. Én Torontóba, az Ontario College of Art and Design University-be végeztem. Kerámikus vagyok, kerámia szobrász lettem. Az életem tulajdonképpen én úgy gondolom, hogy ez az élet, ez azt adta nekem, hogy ott váltam felnőtté. Kanada nagyon sokat adott nekem, de mivel magyar vagyok, én vissza tudok adni ide, itthon is, meg otthon is. Az, hogy magyarnak lenni Kanadában, ugye nekem van egy akcentusom, ami mindenki nagyon szeret, és végülis minden nap emlékeztetve vagyok arra, hogy nem Kanadába születtem, hanem én magyar vagyok. Az első 2 gyerekem, ők Magyarországon születtek, a legkisebb pedig kanadai születésű, és ő beszél a legszebben magyarul, és ő magyar állampolgár lett a saját választása, és mindannyian művészek vagyunk, képzőművészek. A férjem is kerámikus, ő volt az első tanítványom, az egyik fiam mesterszakács, a másik gyermekem festőművész, nagyon-nagyon tehetséges, és nagyon büszke vagyok rájuk. Hát a legkisebb pedig a filmkészítésben van, és most ereszt gyökereket Magyarországon, és nagyon büszke, hogy ő itt él, és beilleszkedik. Ami igazán Magyarországot még jobban a otthonommá tette, a hazámmá, Kecskemét, az én igazán a szerelmem, mert én ide jöttem, itt találtam meg a hazámat, itt találtam meg a gyökereimet, és ez nagyon érdekes, mert az előző szobrok, amit 2002-ben én csináltam, az volt, hogy az útkeresés, a konfliktusok, keresem az otthonomat, a gyökereimet, és én visszajöttem ugye tavaly, és én megálltam, és az, hogy vagyok, hogy létezek, hát én itthon vagyok, én megérkeztem. Kókai Mimit 2004-ben súlyos autóbaleset érte, aminek következtében számos korábbi dolgot, így a szakmáját is újra kellett tanulnia. Amikor már túl voltam a nehezén, a férjem mondta nekem, hogy hát én kigondoltam, hogy legyen egy szép fürdőszoba, és mondta, csináld meg. És hát ugye a csempe a fürdőszobában az kerámia, és meg kellett tanulnom csempét vágni, ragasztani, és megcsináltam, és akkor azt mondta a férjem, hogy akkor menj vissza az iskolába. Visszamentem, és a zéróról indultam el. Van egy ilyen korongozó klub az egyetemen, hogy más facultyből a diákok odajönnek, és levezetik a stresszet, és pihennek, ugye? És akkor aki ezt kitalálta és vezette ezt a korongozó klubot, Mimi, gyere ki, tessék ide, és kiültem vele szembe, és nem vettem észre azt, amikor ő korongozott,
hogy elkezdtem fölhúzni az agyagot. Csak úgy néztem, és húzom föl az agyagot. Én is korongozok, és mondta a Szóli, hogy ez muscle memory, az izomemlékezete, a tested, az izmaid emlékeznek. A 3. évben azt mondta a tanárom, hogy jól gondoljam meg, ha visszamegyek, csak úgy mehetek vissza, hogyha ott ülök a diákok között. És ugyanazt csinálom, amit ők. Nincs több elbújás, tessék vállalni a dolgot. És igen, és ott voltam, és hát nagyon nehéz volt. Nagyon nehéz volt, de rengeteg segítséget kaptam, de viszont én is adtam, mert a Korongozó Klubban én is elkezdtem segíteni, volunteer, önkéntesen elkezdtem én is korongozni, és minden bajom megszűnt, és rájöttem, hogy hát nem szabad itt sajnálni magamat, itt arra van szükség, hogy ott legyek, és segítek, és adtam, és nagyon boldog voltam, hogy örültek azok a fiatalok, akiken úgy észrevettem, hogy sántít a lelkük lába, és ez föloldozza, az agyag gyógyít. Gyógyítja azt is, aki építészetet tanul, vagy kurátor akar lenni, azt tanulja. Nem véletlen tehát, hogy Kókai Mimi az idei szimpóziumnak az izomemlékezet címet adta. A program vállalt célja, hogy a művészet eszközeivel segítsen azokon, akik akár fizikai, akár mentális problémáik miatt kiutat keresnek. A kanadaiak körülbelül 10 hónapon keresztül készültek föl, hogy el tudjanak jönni Kecskemétre. Akiket meghívtam, azoknak szembe kellett nézni önmagukkal, vállalni kellett a maradékot, amivel lehet élni és lehet adni, és tudniuk kellett, hogy hova jönnek, hogy hol van az a Kecskemét. Engem Kecskemét befogadott. Én olyan művészekkel voltam együtt, akik úgy mondott, hogy teljesen normális, egészséges, semmi fizikai, lelki probléma nincsen. És én rájöttem arra, hogy én azt szeretném elérni, amit én itt tanultam és kaptam, hogy Kanadába olyan híres kerámia művészeket találni, akik adnak. Azoknak a művészeknek, akik nem kerámikusok, akiknek talán néha csikosan, pöttyösen látnak, vagy néha melankólia ott van, de fantasztikusan erőteljes, jó művészek.